Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast, a műsor, amelyben igyekszünk közérthetően beszélni az informatikáról. Aki ebben ma is természetesen itt van velem, és a közérthetőséget megteremti, az Tiba Tamás, az Ingram Micro Magyarország Kft. Oktatóközpontjának és demócenterének vezetője. Szia Tamás! Szia Sasa, köszönöm, hogy megint itt lehetek. Mielőtt azonban belevágnánk, kérem egy picit türelmedet, és a nézőknek, hallgatóknak is, hiszen szót kapnak a partnereink. Azonban mielőtt ez megtörténne, megkérem Önöket, iratkozzanak fel a csatornánkra, és az első 5 feliratkozó meghívást kap ide a szomszédba, a Pöttyösbögre kávézóba, és egy stúdió látogatásra hozzánk. Partnereink: Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Pod2U. Már is itt vagyunk, és kezdjük a beszélgetést, és az a helyzet, Tamás, hogy mielőtt belevágnánk a fő témába, mert ugye a legutóbbi műsort ott hagytuk abba, hogy szolgáltatás alapú informatika, nem tudunk elmenni néhány kérdés mellett, amit kaptunk, és ha lehet, egyet fel is olvasnék, amit az egyik néző-hallgató írt nekünk, amely így hangzik. A tanár úrtól szeretném kérdezni, ha jól értem a szalagos mentéssel kapcsolatban, hogy a gyorsaság 2. ha megvan, amit akarsz, gyorsan hozzáférsz, a lassúság 2. szalag mérete miatt idő, mire az adott blokkhoz elérsz. Üdv Attila. Na, kedves Attila nagyon jól látja a helyzetet. Ugye mi a gyors a szalagban? A folyamatos adatátviteli sebesség. Tehát amikor nagy mennyiségű adatot egyben megállás nélkül kell mozgatnunk, akkor a szalag nagyon gyors. Képzelj el egy tehervonatot. Amikor elindul, az lassú, de amikor már felgyorsult, akkor nagy mennyiségű árut hatékonyan tud elszállítani egyik pontról a másik pontra. A mai korszerű LTO 9-es szalagjaink akár 1000 megabyte vagy gigabyte per szekundum átvitelre is képesek, amik a legtöbb esetben nemhogy elérik, hanem akár meg is haladják egy hagyományos merevlemezes technológiának a sebességét. Mikor lassú? Amikor meg kell találnunk az adatot. Ugye a magnónak gyakorlatilag oda kell pörgetnie a szalagot, ahol az adott adat, amit kívánunk elérni, elhelyezkedik, és ez a lassú, a keresés, a megtalálása az adatnak. Utána már az átvitel gyorsan történik. Akkor ez egy teljesen releváns és jó kérdés. Abszolút. Jó kérdés volt. Ezért is fontos, hogy írjanak, kérdezzenek, az egyébként itt a lent olvasható e-mail címen ezt megtalálják, várjuk továbbra is a kérdéseket és észrevételeket, és csapjunk is bele. Szolgáltatás alapú informatika, ott hagytuk abba a legutóbbi adásnál, és egy nagyon egyszerű, profán kérdéssel kezdeném. Miért jó ez? Mit jelent ez? Hát ugye a szolgáltatás alapú informatika vagy infrastruktúra nem egy új dolog. Nagyon sok mindent veszünk szolgáltatásként igénybe, vagy nem feltétlenül szolgáltatásként, hanem használat alapú díjazással. És ugye ez a megoldás, ez velünk van már évtizedek óta, gondolj csak például a nyomtatásra, vagy a nagygépes rendszerekre, akár a 90-es évek óta. Tehát nem ez az újdonság. Az újdonság az, hogy mi minden változott ezen a területen az elmúlt néhány év alatt. Ugye az elmúlt évtizedekben átszoktunk a különböző felhőszolgáltatásokra, mert ott is az van, hogy gyorsan össze tudom kattintani magamnak azt, amire szükségem van, és aztán csak a használat alapján fizetek, a használatért fizetek. Ugyanakkor nyilvánvalóan egy csomó olyan szituáció is van, amikor vagy jogi háttér miatt, vagy egyszerűen csak megfelelő érdekek miatt az adatainkat nem helyezhetjük el egy felhőszolgáltatásba, és akkor ilyenkor erre nincsen lehetőségünk, mégis egy saját földi infrastruktúrát kell üzemeltetnünk. És itt van az, ahol nagy változás történt ugye az elmúlt pár évben, hogy azt az infrastruktúrát, ami a saját adatközpontunkban működik, azt is használhatjuk ugyanígy használatalapú díjazás fejében, illetőleg szolgáltatásként vehetjük igénybe. De a legfontosabb nem az, hogy csak az infrastruktúrát vehetjük igénybe, hanem hogy mi minden épült még erre rá. Ez volt az elméleti része. De miért választják a cégek ezt? Miért indulnak el ebbe az irányba? Én azt gondolom, hogy ennek elsősorban gazdasági oka van. Mint ahogy te sem veszel 5 évre előre telefonfeltöltőkártyát, vagy mondjuk az autópálya használatért is annyit szeretsz fizetni, amennyit ténylegesen autózol. Világos. Ugyanez van így az infrastruktúra esetében is. Ha mindig csak azért fizetek, amit aktuálisan használok, akkor nem kell előre elköltenem azt a pénzt, amit ráérek 5 év múlva is elkölteni.
Hogy néz ki mindez a gyakorlatban? Hát ugye, amikor egy ilyen szolgáltatásként igénybe vett infrastruktúrát szeretnél használni, akkor ezt ugye leszállítjuk a te telephelyedre, vagy egy megfelelő adatközpontba, üzembe helyezzük, és az üzembe helyezés után ugye elindul a használatnak a mérése, annak a megfigyelése, amit te majd monitorozni tudsz, hogy mennyit használtál, mennyi lesz a következő havi számlád, és ugye ezeket folyamatosan nyomon tudod követni, de az eszközök gyakorlatilag az első pillanattól kezdve rendelkezésre állnak a te általad meghatározott földi helyszínen. A gyártó, a HPE mit kínál ezen a területen? Mit jelent az ő komplex szolgáltatása a gyakorlatban? Na most ez sokban túlmutat ezen a földi infrastruktúra letelepítésén és a használatnak a mérésén, hiszen a HPE abból indult ki, hogy azért választották nagyon sokan a felhőszolgáltatásokat, mert kényelmes. Ugyanilyen kényelmi funkciókat próbál nyújtani azoknak az ügyfeleknek is, akik a földi infrastruktúrát veszik igénybe szolgáltatásként. Tehát igen, van egy management portál, egy olyan interfész, amelyiken keresztül tudjuk követni a fogyasztásunkat, a számlázási adatunkat, de nem csak ennyi. Ugyanerre a felületre ráfejlesztették a menedzsmentet, a szerver menedzsmentet, az adattárolóinknak a menedzsmentjét, a hálózati eszközeinknek a menedzsmentjét, sőt, jó néhány szoftver megoldás, szoftver alapú megoldás is, ugyanígy szolgáltatásként lekattintható, hozzákapcsolható az egyébként a Földön a saját adatközpontomban működő infrastruktúrához, és ez az egész állt össze, és ettől tulajdonképpen különleges az, amit a HPE ezen a területen nyújt. Egy nagyon egyszerű kérdés jutott eszembe, miért szeretik ezt a felhasználók, az ügyfelek? Ez ugye egy nagyon jó kérdés. Ugye, ha belegondolsz abba, hogy az egyébként rendkívül komplex IT-nek a menedzsmentje is nagyon komplex tud lenni. Ugye ezzel a megoldással viszont kapnak egyben egy olyan menedzsment felületet, ahol tulajdonképpen ennek a komplex IT rendszernek a menedzsmentje egy helyen, leegyszerűsítve, tulajdonképpen kevesebb idő ráfordítással használható. Az előbb szóba került a komplex rendszerek kifejezés, és ebből adódik a kérdés nálam, hogy nyilván ez nagyon jó, de ezekhez a rendszerekhez érteni is kell, és itt a műsor végén egy kicsit beszéljünk már pár mondatot az oktatásról, miért fontos ez az informatikában az oktatás, a tréningek, és hogy egy demo center az mit tud nyújtani a partnereinek, a végfelhasználóknak is akár. Alapvetően ugye induljunk ki abból, hogy mindenki azzal szeret dolgozni, amihez ért. Ugye amihez nem értesz, azzal nem fogsz szeretni dolgozni, nem tudod jól használni, kellemetlenségeid lesznek, több időt töltesz el vele, mint szeretnéd. Ha megtanuljuk használni a rendszereinket, és nyilván az oktatás itt jön a képbe, akkor kevesebb munkával, könnyebben, és hát kisimult homlokkal fogjuk tudni a mindennapi munkánkat csinálni. A másik rész a kérdésednek ugye a demo centerre vonatkozott. Nyilvánvalóan, amikor az ember már elköteleződött egy technológia mellett, akkor azt megtanulja használni. De mielőtt kiválasztja a technológiát, mielőtt kitalálja azt, hogy mi az, amit ő szeretne használni, a legjobb az, hogyha élőben, működés közben tudja megnézni. Mi a demo központunkat úgy üzemeltetjük nap, mint nap, hogy amennyire ez lehetséges, hasonlítson egy vállalati környezetre, hogy élőben, működés közben lehessen megfigyelni a különböző komponenseket, különböző hardware és szoftver megoldásokat. És ezt az előbb említett meg az elmúlt percekben tárgyalt szolgáltatás alapú informatikát is ki lehet ott próbálni? Van erre lehetőség? Természetesen igen, igyekszünk minden rendszert összekapcsolni egymással, tehát aki ellátogat hozzánk, akkor ezt a platformot is meg tudjuk mutatni, illetőleg a hozzá kapcsolódó hardware megoldásokat is. Tamás, köszönöm, hogy itt voltál. Külön köszönöm, hogy az elmúlt 3 adásban végig kalózoltál minket az informatikában, és remélem, hogy számíthatunk még rád, jössz legközelebb is. Természetesen köszönöm a lehetőséget. Önöknek is köszönöm, hogy itt voltak és megnéztek, meghallgattak minket. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük vagy témajavaslatuk van, a lent olvasható e-mail címen írjanak számunkra, addig is pedig kövessenek minket a közösségi médiában, ha az előző témák pedig érdeklik önöket, nézzék vissza a csatornánk, találkozunk legközelebb. Minden jót, hello! Partnereink Ingram Mikro Magyarország Kft.
Hewlett Packard Enterprise. Ott to you.